Ebben a videóban mindent elmondok, ami hónapok óta nyomja a szívemet. Nem csináltam még ilyen videót, hogy megbánom-e, nem tudom, de attól is félek, hogy ha nem mondom el, akkor azt bánom meg. Egy új fejezet indul az életemben, és ez a videó lesz az új fejezet első oldala. Nem tudom, észrevettétek-e, hogy 3 hónapja nem volt videó, illetve podcast. Most elmondom, hogy miért nem volt, és hogy mik a terveim a YouTube-val a jövőre nézve. Ez az év is egy borzasztó hírrel indult számomra. Életem legszörnyűbb 4 hónapját töltöttem Budapesten. Képtelen vagyok kimondani, úgyhogy csak ideírom, mert nem titok, csak nem akarom nagyon részletezni. Egy ekkora tragédia után nyilván minden megváltozik, sok mindenen elgondolkozik az ember. Soha nem fogom magam ugyanannak az embernek érezni azok után, amiket láttam és átéltem. És 2 dolog nagyon hangos lett a fejemben. Az egyik az, hogy egy életemben is úgy kell élni, ahogy én szeretném, és ahogy nekem jó. A másik, hogy mindenről lehet beszélni nyugodtan, ha úgy érzem, hogy szükség van rá. Nem kell magamban tartani semmit, akkor sem, ha félek, hogy mások mit gondolnak. Úgyhogy itt vagyok, és beszélek. Mivel ez egy kis vállalkozás egy fővel, én vagyok a Hungarian with Cici szíve, lelke, ezért az ilyen nagy változások a magánéletemben hatással vannak a munkámra is. Nyilván vannak határok, de szerintem a személyiségfejlődés és a vállalkozás fejlődése mindig kéz a kézben jár. Ha változunk, másképp látjuk a dolgokat, más értékek lesznek fontosak. Egy vállalkozás annak a lenyomata is, hogy mi hol tartunk éppen az életben vagy fejben. Így most változások lesznek a podcast és a YouTube terén is. És most szeretném kicsit részletesebben is megosztani veletek a folyamatokat, hogy mi van a háttérben. 4 éve kezdtem a podcastot, Spotify-on volt csak 2 évig, csak audióként, majd 2 évig YouTube-on is videóformátumban felirattal, de rá kellett jönnöm, hogy ez egyszerűen nem fenntartható már. A videó nem csak úgy terem a YouTube fán, sajnos, és most csak az a célom, hogy tisztán lássátok, hogy mi van egy videó mögött. Egy videós podcast elkészítése 15 rész feladatból áll nekem. 3 különböző appért, szoftverért fizetek, amikkel szerkeztem a videót, és amivel a feliratot készítem. Nem vagyok youtuber, nem vagyok influencer, mint már mondtam előző videókban. Magyar, mint idegen nyelvtanár vagyok, és a YouTube egy eszköz számomra, hogy tudjak tanítani, mert a világ minden táján vannak magyarul tanuló emberek, én pedig egy sivatag közepén lakom, Texasban. Több app és cég is keresett már meg együttműködéssel, de soha nem fogadtam el semmit, és nem is tervezem. A fizetett promóció nem az én műfajom, főleg azért, mert a legtöbb nagy nevű app olyan módszereket használ, amikben én nem hiszek, szóval nem lenne túl hiteles. Én abban hiszek, amit én csinálok. Viszont nyilván a promócióból van pénz, vagy nagyon nagy nézettségből. Nincs baj a promócióval, teljesen érthető, ha az a fő bevételi forrása valakinek, aki videókat csinál YouTube-ra, valamiből élni kell, de nekem nincsenek ilyen terveim. Nem tudom, tudjátok-e, hogy a hirdetések hogy működnek, de úgy átlagosan kb. $1 kapunk 1000 megnézés után, szóval ha 2000-en nézték meg a videómat, akkor $2 kerestem. Nyilván nevetséges összeg, szóval eddig sem a pénzért csináltam a YouTube-ot, hanem hogy minél több emberhez eljusson egy újfajta megközelítés, hogy így is lehet magyarul tanulni, értelmes, mindennapi témákkal, úgyhogy tényleg természetesen hangzik, nem extrán lassú, nem túl artikulált, nem csak random kifejezéseket olvasok fel, amiket utána elmondok angolul, hanem van kontextus, van kapcsolódás, van kommunikáció, beszélgetés, ami a nyelvtanulás lényege szerintem. Mert lassan 8 éve tanítok, és nekem is 2-3 évenbe került, mire rájöttem, hogy amit tanítottak az egyetemen, az a legtöbb diáknál nem működik. És csak a lényeget nem tanították meg, hogy tanulj egyedül, hogy meg tud mondani, hogy mire van szükséged, és ahhoz kialakítani a tanulási tervedet. A legtöbb diák nem is tud válaszolni arra a kérdésre, hogy miben tudok segíteni, mindenki csak meg akar tanulni magyarul. És amíg nem tudod megfogalmazni, hogy konkrétan mihez kell neked a nyelv,
addig idénpocsékolás lesz majdnem minden tanulással töltött óra, ha nem azt tanulod, amire szükséged van. Azért van nálam sok szint és sok téma, hogy mindenki tudjon választani. Nem azért, mert meg kell tanulni mindent, amit kiposztolok. Annyi sok hülyeséget programoztak az agyunkba az iskolában, hogy borzalmas. Mindenki teljesen életképtelen tanár nélkül. Sokan meg sem próbálják egyedül, mert nem is tudják, hogy tanár nélkül hogy kezdjenek el valamit, hogy nézzenek utána valaminek, miközben a mai világban már minden információhoz hozzá lehet jutni ingyen. Nem hibáztatok senkit. Megtanulni, hatékonyan tanulni, az egy készség, amit el kell sajátítani. Természetes, hogy nem tudod, hogy kell, ha soha nem tanultad meg, és azt sem tudtad, hogy ezt meg kell tanulni. Az oktatási rendszerre vagyok mérges, bocsánat. Szóval tényleg ez volt a fő cél, ami vezérelt mindig. Segíteni, mutatni egy új utat azoknak, akik ugyanazt az utat járják a magyar tanulással évek óta, és nem működik nekik. Most is ez a fő célom, de mivel 4 éves már a podcastom, és már tudom, mi működik nekem, mi nem, kipróbáltam sok mindent, és le tudtam vonni következtetéseket, ennyi idő után arra jutottam, hogy ezt nem tudom ingyen tovább csinálni. Nyáron, amikor a szomorú dolgok történtek, akkor tudtam, hogy nem fogok tudni kamera elé ülni egy ideig, és úgy csinálni, mintha mi se történt volna. Júliusban, augusztusban és szeptemberben csak Patreonra posztoltam fizetős tagoknak, és nem a pénz miatt. A pénznek olyan szerepe van, hogy tudom, hogy ott olyan emberek vannak, akik tényleg szeretnének tanulni, és megbecsülik a munkámat. 100%. Teljesen más érzés Patreonra készíteni valamit. Az egy biztonságos, zárt közösség számomra. Tényleg úgy érzem ott magam, mintha besétálnék a tanterembe, ahol várnak a diákjaim. Sokkal szabadabban alkotok, amikor tudom, hogy csak ott fogok megosztani valamit. Ez nem azt jelenti, hogy YouTube-on hazudok, meg nem szeretem, de a világ elé kirakni valamit, akkor is, ha nem nézik olyan sokan a csatornámat, baromi ijesztő. Nagyon szerencsés vagyok, a legtöbben nagyon kedvesek, támogatóak vagytok, abszolút megbecsülitek a munkámat, de soha nem lehet tudni, mikor jön a troll áradat. Mindig van olyan időszak, amikor több gonosz komment jön napokig, és így alkotni, hogy közben folyamatosan moderálod magad, mert félsz, hogy ezt és ezt vajon hogy fogják fogadni, nagyon szorongató érzés. Aki erre azt mondja, hogy ne foglalkozz velük, vagy ezt vállaltad azzal, hogy kiraktad a videót, az sajnos egyáltalán nem érti, hogy miről beszélek, mert valószínűleg nem része a munkájának a social media jelenlét. Mondok egy példát, azzal, hogy kimész az utcára sétálni, vállalod, hogy bárki bármikor felpofozhat, benne van a pakliban, megtörténhet, mert kiléptél az utcára, ami a te döntésed volt, hogy elhagytad a házat. Ha egyszer megtörténik, akkor már félni fogsz, hogy mi lesz, ha még egyszer megtörténik, és egyre kevesebbszer akarsz majd kimenni az utcára. Az emberek dönthetnek úgy, hogy felpofoznak, és úgy is, hogy nem. És nem kell sok hozzá, egy pofon elég, és hetekig nem akarsz majd kimenni. Így nem lehet alkotni, így nem lehet dolgozni, így nem lehet élni. És szerintem a tanítás egyfajta művészet is, legalábbis én annak élem meg. Igen, érzékeny vagyok, de szerintem ez az egyik legértékesebb tulajdonságom, és ezt szeretném jóra használni, mert amiatt vagyok empatikus és türelmes a diákjaimmal. Szeretem, amilyen vagyok, és nem céltáblának vagyok YouTube-on, hanem azokért, akik szeretnének magyarul tanulni. És itt az ideje, hogy ezen legyen a hangsúly, és én is elkezdem jobban értékelni a saját munkámat. Nyáron eredetileg az volt a terv, hogy pár hónapig csak Patreonon lesz podcast, amíg összeszedem magam. Aztán 2 dologra is rájöttem. Az egyik az, hogy a gyász folyamat legelején sem vagyok, 2 hónap után. Mindenki azt hiszi, hogy elkezd jobb lenni, de nem. Az majd sokkal később jön, remélem eljön. A másik pedig az, hogy mennyivel jobb érzés volt így dolgozni, hogy tudtam, hogy csak Patreon tagoknak lesz elérhető, amit csinálok. Nagyon megtetszett, és 2 hónap után már biztos voltam benne, hogy ez így fog maradni. Aztán kellett egy hónap, amíg kamera elé mertem ülni, hogy ezt elmondjam.
mert nemrég láttam egy magyar írónő oldalán, hogy mi történt, amikor fizetőssé tette az addig ingyenes blogját. Az elvileg legnagyobb rajongóit egyáltalán nem érdekelte a kedvenc írójuk mentális egészsége, csak az, hogy ingyen kapják az írásokat. Nagyon rossz volt olvasni, nagyon megijedtem, hogy vajon mi vár rám. Nem azért, mert rosszat feltételezek rólatok, csak tudjátok, hogy működik az agy. És természetesen megértem, hogy nem fér bele mindenkinek, tudom, hogy 1000 millió dologért kell fizetni havonta, mit tudom én, csak a Netflix $20, szóval nagyon-nagyon sajnálom, ha valaki nem fogja tudni tovább hallgatni a podcastot. Akik pedig velem tanulnak, azoknak nagyon köszönöm ezúton is, hogy a Hungarian with Cici-t választották, mert tudom, hogy naponta 1000 lehetőség jön mindenki elé az interneten, és nem lehet mindenért fizetni, és mindenkit támogatni, úgyhogy mindig nagy megtiszteltetés, ha valaki arra szánja a pénzét, hogy velem tanuljon magyarul. Köszönöm. Jelenleg 3 tagság van Patreonon, Kolbász, Vizsla és Turul. A Kolbász havi $7, itt elérhető a podcast audio. A Vizsla és a Turul szintnél extra anyagok is járnak, például leírat, szólista és más gyakorlási lehetőségek. A Vizsla 12, a Turul $20 havonta, és a pontos részleteket megtaláljátok a leírásban, hogy melyik tagságért mi jár, de havi $7 mindent megkapsz útmutatóval együtt, amire szükséged van ahhoz, hogy hónapról hónapra konzisztensen haladj. Tudom, hogy sokan azt hiszik, hogy minél több dolog kell, pedig nem a mennyiség számít, hanem az, hogy jól használd a számodra hasznos forrást. Magántanárt is teljesen feleslegesen fizetsz, ha az órák között nem tanulsz semmit, vagy nem azt gyakoroljátok, amire szükséged van. Tanárként borzasztó nehéz ez a pénzkérdés. Sokan a kedvességgel azonosítják az alacsony árakat, vagy azt, ha ingyen van valami, a pénz pedig valami gonosz, ördögtől való dolog. Ez szerintem minden segítő szakmában, vagy emberekkel foglalkozó szakmában nehezebb. Igen, hivatás, igen, szeretem, igen, nagyon fontos nekem, de én is ugyanúgy kapom a számlákat, és az üzeneteket, leveleket arról, hogy minden drágább lesz a következő hónaptól. 6,5 évig jártam egyetemre, magyar mint idegen nyelvtanári mestert végeztem, és ezt nem azért szeretem elmondani, mert a papír a lényeg, és azért vagyok jó tanár, mert van végzettségem, viszont úgy gondolom, hogy megmutatja az elkötelezettségemet és a tiszteletemet a szakma iránt. Szóval van diplomám, 8 év tapasztalatom, anyanyelvi is vagyok, és nem egyszer kaptam olyan üzenetet, hogy a havi $5 sok, és nem éri meg. Nem esik jól, de nem szoktam magamra venni. Tudom, mennyire alulértékelt és alulfizetett a szakmám, de én nem szeretnék se áldozat lenni, se mártír, és mindenkit biztatnék arra, hogy alakítson ki magának olyan életet, amilyet szeretne. Mások sikere pedig legyen extra motivációnál, pedig irigység forrása. Szóval a podcast audio formátumban fog tovább menni, megmutatom, hogy néz ki a Patreon appban. Van egy audio lejátszó, ugyanúgy, mint Spotify-on, de közben itt van az audio szövege, amit lehet olvasni. A szöveg után pedig itt a szólista. Szerintem zseniális megoldás nyelvtanulóknak, nagyon kényelmes, könnyű követni. Le is lehet tölteni, ha valaki ki szeretné nyomtatni, megosztom a PDF-et is, de az audiót csak Patreonon lehet hallgatni. Illetve lesz havi egy videó is, csak tagoknak. Ez így sokkal fenntarthatóbb lesz számomra, mert hát több óra extra munka videóként is megcsinálni a podcastot, egyszerűen nincs rá kapacitásom, és elkezdett nagyon stresszes lenni, hogy minden héten új videót készítsek, mert 1000 más munkám is van a vállalkozáson belül, és azt érzem, hogy sok jó energiát is fog hozni az, hogy lesz videó is, ami nem podcast lesz, hanem talán inkább személyesebb stílusú videó, úgyhogy kaptam új szabad teret játszani, alkotni nektek. És hogy mi lesz a YouTube csatornámmal, ha a podcast már nem lesz itt elérhető. Gondolkoztam, hogy ott hagyjam az egészet. Pont 1 éve hagytam ott az Instagramot, és olyan vicces, mert emlékszem, hogy mennyire vártam, hogy elérjem a 10 000 követőt, és mire elértem, már egyáltalán nem érdekelt az egész. Megváltozott a platform, megváltoztak az értékeim és a fókusz, szerintem jó irányba.
Most 19.900 valamennyi feliratkozón van YouTube-on, és igen, évek óta úgy vártam a 20.000 feliratkozót, mint a messiást. Aztán mire elérném, már egyáltalán nem érdekelnek a számok megint. Szóval már egy ideje foglalkoztat ez a téma, hogy mi legyen vele, és úgy döntöttem, hogy nem köszönök el tőle végleg, mert alapvetően szeretem a platformot, szeretem a hosszú videós formátumot, a lehetőséget kapcsolódásra, beszélgetésre veletek. Most az a tervem, hogy havi egy videó lesz, vagy 2 havonta egy. Nyelvtanulós témák, mindset, esetleg személyes dolgok, motiváció nyelvtanuláshoz. De nem akarok semmit erőltetni. Ha egy hónapban azt érzem, hogy nincs mit mondanom, akkor nem lesz videó csak azért, hogy legyen, de kb. Havi egy videó lesz a cél. Patreonon lesz havi egy, csak tagoknak, az biztos. Arra figyelni fogok. Na, hát szerintem ennyi. El sem hiszem, hogy végre elkészült ez a videó, és azt sem, hogy kiposztoltam 3 hónap szünet után. Tudom, hogy ez főleg nekem érdekes, annyi minden van online, hogy senki nem veszi észre, ha valaki nem posztol, csak a tartalomgyártók hiszik, hogy igen. Lényeg a lényeg, nagyon köszönöm, hogy itt voltál és végighallgattál. Nagyon hálás vagyok a figyelmedért és az idődért. Most nagy szükségem volt erre, hogy tovább tudjak menni, és el tudjam kezdeni írni az új fejezetet. Úgyhogy nekem óriási segítség volt az, hogy meghallgattál. Az interneten sokszor hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy a képernyő másik oldalán egy ember van, úgyhogy ez egy emlékeztető is, nekem is, nektek is, hogy mind emberek vagyunk, akik próbálnak élni valahogy. Na, tényleg köszönöm, és nem sokára találkozunk a következő videóban valami újjal. Ha pedig továbbra is szeretnéd hallgatni a podcastot, akkor várlak szeretettel Patreonon. Legyen szép napod!